Mindenkit üdvözlök a Móli Nagy Művészeti Egyetem a MOME nevében, és főleg a Design Elmélet szak nevében, ugyanis ezen az egyetemen van egy ilyen szak, és ebből van mester meg BA képzés is, és ezt kikapcsoltam, és ez szóval, hogy én Gyenge Zsolt vagyok, ennek a szaknak az oktatója, és ma estének az Antal Imréje, hogy egyik kollégámnak a kifejezését használjam, és hát ami most itt történni fog, az valójában ennek a... Jó hangfalat szólt rá, ide? Jó, akkor... Hallatszik, amit mikrofon nélkül mondom? Próbáld a mikrofonban. Igen. Most akkor nem szól. Jó, most így jó? Jó, szóval, hogy ennek a design elmélet szaknak több célja van, de az egyik célja az az, hogy valamilyen módon létrehozzon egy párbeszédhelyzetet a tervezők és a közönség, az elmélettel, kritikával foglalkozók között, és ez a helyzet, amit itt most létrehoztunk, ez többek között ezt a célt szolgálja, tudnélik. És amikor azt mondom, hogy párbeszéd, akkor ezt nagyon komolyan gondolom, vagyis ezt nyomatékosan még sokszor el fogjuk mondani, hogy az, ami itt a színpadon történik, az egy része. Tehát, hogy én úgy gondolom, hogy maguk a fellépők is ma rendkívül nyitottak arra, hogy kérdezzetek tőlük, hogy megjegyzéseket tegyetek, vitatkozzatok velük, tehát hogy ez addig marad zárt helyzet, amíg ti nem kezdeményezitek és ti nem nyitjátok ki. Ami itt történik, ezt úgy hívjuk, hogy ide estek, ami most nem látszik, de az inspiratív design elmélet kifejezésből, és ez úgy zajlik, hogy tematikus csoportokban rendezve hívunk meg tervezőket, ma pedig tártervezők jönnek el, vagy jöttek el, 3 projektet, vagy 3 csapatot mutatunk be minden alkalommal, ez havonta egyszer van. Februárban ugyanígy, február második felében jelentkezünk majd újra egy ilyen alkalommal, de most a tártervezőkön van a sor. És ez úgy történik, hogy ez a design elmélet szaknak, amiről beszéltem, a képviselője megjelennek majd itt, és be fogják mutatni ezeket a tervezőket. A tervezők bemutatják egy projektjüket, és ők pedig beszélgetnek velük, megpróbálnak kellemes és kevésbé kellemes kérdéseket feltenni, addig, amíg ti nem jöztük és nem teszitek hozzá a ti magatok megjegyzéseit. Azt hiszem, most még tudom a fejem, hogy mi az, amit mindenképpen el kell mondanom. Igen. Ami még fontos, az az, hogy talán még vannak a bejáratnál sütik a süti jó voltából, azt fogyasszátok szeretettel. Tollak is vannak, amik ide tartoznak, és szerintem körülbelül ennyi, amit el kell mondanom. Igen, még egyetlen egy dolog. Én kifejezetten örvendek annak, és külön pozitívumnak tartom, hogy ezen az estén nagyon erős, vagy szinte kizárólagosan női vonal, a ma fellépő 9-10 valahány emberből talán egyetlen egy fiú van, úgyhogy én ennek külön örülök, és ezért el is kezdenék a mai estét, az első beszélgetést. Az első porondra lépőnk, az már egy MOME veteránnak hívnánk, Hoffman Petrának hívják. Ő a design elmélet szakon kezdte a BA képzést is, most mesterképzésen van. A Stilblogról ismerhetitek őt, vagy a nevét, és ő most hát ő el fogja mondani azt, hogy kikről és milyen projektről fog beszélni, úgyhogy akkor hát jó szórakozást mindenkinek! Sziasztok! Én Hoffman Petra vagyok, és várok ideálni, hát ha itt nem lesz ez a ideges. Néha van hang, néha nincs. Néha van, néha nincs. Most van. Na, tehát igen, én a design elmélet mesterképzés hallgatója vagyok, és egyébként a Stilblog alapítója, és én vagyok az, aki ezt a ma esti inspiráló design elméleti beszélgetést megkezdi. Hogy ez volt a nagyon köszönöm, amit nem hallottatok. Szóval nagyon köszönöm, hogy ilyen sokan eljöttetek, nagyon jó ezt látni nekünk. Röviden bemutatnám a... Tessék? Álljak ki? Jó. Röviden bemutatnám az első csapatot.
csapatot, akik az én vendégeim, a MER csapata, Bécsák Eszter és Sipos Melinda. Egyébként van még a csapatnak másik két tagja, sokkal jobb így, iszonyú megkönnyebbülés. Hallható volt hátul is egyébként? Semmi. Jó, hát akkor folytatom így, bocs. Tehát, hogy a csapat még másik két tagot is számlál, Mateides Rékát és Lackovics Gergőt, de jelen pillanatban most Melinda és Eszter van itt velünk. Röviden a tagokról. Mateides Rékát valószínűleg mindannyian ismeritek, valószínűleg nem is személyesen, de a munkáin keresztül, mert ő az alapítója, ötletgazdája és egyik tulajdonosa a VAMP dizájnvásárnak. Réka és Eszter pedig itt mellettem már nagyon, Melinda és Eszter, iszonyú vagyok nevekben. Tehát Melinda és Eszter nagyon régóta dolgoznak már együtt különböző kutatásokban. A közös munkájuk a Kicsen Budapestben kezdődött, és azóta pedig tulajdonképpen a dizájn és a gasztronómia területén kutatnak, amit egyébként azért fontos elmondanom, mert majd látjátok, hogy ennek a tárgycsoportnak a születését is egy nagyon alapos kutatás és egy elméleti tanulmány előzte meg, amit egyébként én még röviden elmondok, hogy miért szeretek. Azért szeretem ezeket a tárgyakat, és azért örülök, hogy ezekről beszélhetek, mert tulajdonképpen olyan tárgyak, olyan funkcionális tárgyak újragondolásáról van szó ennek a tárgycsoportnak az esetében, amelyek nagyon őszinte tárgyak, amivel tulajdonképpen azt szeretném csak mondani, hogy a lényegi funkcionalitásokon nem szeretnének túlmutatni, viszont minél szélesebb funkció palettát igyekszenek betölteni, és nem az aktuális divatrendeknek vagy divatirányzatoknak próbálnak megfelelni, hanem inkább egy kicsit visszahúzódva próbálnak hosszú távon együtt élni az emberrel, vagyis a gazdájukkal. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy eljöttetek, és átadnám a szót. Jó estét kívánunk! Elindítunk egy timert, hogy biztosan elég idő legyen, illetve kevés idő, de azzal mindent elmondhassunk. Tehát nagyon köszönjük a meghívást, köszönjük, hogy eljöttek miattunk is erre az estére. Igyekszem nem mozogni, csak kicsit ideges vagyok. Hoztam. Én vagyok Bécsák Eszter, és Sipos Melinda egy kicsit a merről fogunk mesélni. Tehát először a kezdetekről. A Tent Londonra készültünk egy jó 3 évvel ezelőtt. A VAMP-al és a Kibóval együttműködve azon gondolkodtunk, hogy hogyan lehetne tehetséges magyar dizájnereket bemutatni a Tent Londonon, és kiírtunk egy pályázatot, aminek a nyertes csapata jutott el a Tentre, de ez egy viszonylag hosszú folyamat volt, tehát a workshoptól, ahol be lehetett kerülni azon a pályázaton keresztül, egészen a kiállításig majdnem 3-4 év telt el, és ez is hozzáadott nekünk ahhoz a tapasztalathoz, ami alapján egyébként elkezdtük a MER-t is. Mégpedig azt kezdtük el kutatni, hogy itt a régióban és elsőként Magyarországon hogyan tudunk kreatív tudást, gyártói kapacitást és nyersanyagot is lehetőség szerint összekapcsolni. És igen, tehát a Tent volt az első momentum, és aztán elkezdtünk... bocsánat. Tehát mivel ez elsőként egy ilyen szerelemprojektként indult, mert mindannyian, mind a hárman, tehát a Melindával és a Rékával, akivel elkezdtük, a saját munkáink mellett, inkább arról szólt, hogy munka után hogyan tudunk összeülni és közösen gondolkodni arról, hogy hogyan is legyen ez, milyen lépésekből álljon, és itt is láthatóak az első célok. Az volt a fő cél, tehát, hogy a régióban keressük meg azt a tudást és gyártói kapacitást és lehetőség szerint a nyersanyagot is, ami alapján olyan tárgyakat tervezünk és tervezhetünk, ami a mindennapi életünket szolgálja, illetve segíti és teszi komfortosabbá. És a munkamódszerünk az nagyjából a padló volt, padlóhoz kapcsolódott, tehát leginkább oda ötleteltünk, és körülbelül 2011 őszétől azon dolgoztunk kisebb-nagyobb megszakításokkal, hogy
összeálljon az a csapat, és az első termékcsalád, ami alapján be tudunk mutatkozni. És hogy igen, már ezt a szállat ki is hagyhattuk volna, már is megszem. Ahogy a Petra is elmondta, nagyjából úgy próbáltuk összeállítani a csapatot, hogy egyrészt azért, mert mi már Amelivel nagyon régóta együtt dolgozunk és együtt gondolkodunk. Ezen kívül a Réka tudása még nagyon jó volt ahhoz, hogy szélesebbé váljon az a tudásbázis, mondjuk így, egy kicsit nagyképűen, ami a MER-t képezi, hiszen az ő marketinges, illetve közgazdász tudása az még nagyon jól jött ehhez a hát mely üvegtervezőként végzett ugye a Momén, illetve Párizsban új média szakon, én pedig művészettörténet és magyar szakon végeztem, tehát már kicsit más háttérrel rendelkezünk, és negyedikként pedig Lackovics Gergő csapódott hozzánk, aki pedig nagyon jó a céges ügyintézésben, legalábbis nálunk sokkal jobb volt akkor még, de most arra már mi is fejlődtünk, és aztán... Szóval egy ponton túl eldöntöttük, hogy akkor egy céget fogunk alapítani, amelyik ezeket a tárgyakat szeretné majd egyszer csak legyártani és értékesíteni, illetve tárgyakat szeretne gyártani és értékesíteni, ha lehetséges, akkor úgymond nagyobb szériában, tehát nem egyedi tárgyakat szerettünk volna elkezdeni létrehozni, és egy exkluzív, vagy tehát egyedi márkát, hanem olyan brandet, ami sorozatgyártásra van berendezkedve, illetve az a célja. És ezután, amikor ezt eldöntöttük és létrehoztuk a céget, körülbelül eltelt egy olyan fél év, amit azzal töltöttünk, hogy gondolkodtunk az első termékcsaládon, és felépítettünk egy olyan víziót, arculattal, meg látványtervekkel, amivel aztán elkezdtünk beszélgetni amit elvive beszélgettünk emberekkel arról, hogy hogyan lehetne ezt elindítani, tehát befektetői tanácsadókkal, potenciális befektetőkkel, és egyéb barátainkkal, akiknek számítottunk a tanácsára. Illetve mindeközben prototipizálásba kezdtünk, tehát az első termékcsaládot, amihez egyébként tervezőket választottunk, vagy elkezdtünk tervezőkkel együtt dolgozni, akiket majd el is mondunk, hogy kicsodák. Elkezdtük ezeket az első termékeket megvalósítani, megnézni, hogy néznek ki. És amikor ezzel megvoltunk, akkor lényegében nagyjából ezután született meg az a döntés, hogy szeretnék ezeket a tárgyakat legalább egy valamennyire nagyobb szériában, vagy nem is tudom, tehát magyar léptékben megvalósítani őket, mert hogy úgy éreztük, hogy az, hogy makerben létezik, vagy terven létezik, az nem elég. Szeretnénk, ha az emberek tesztelnék, szeretnénk kapni vásárlóktól feedbacket, szeretnénk tudni, hogy egyáltalán van ennek az egésznek értelme, és így döntöttük el, hogy akkor létrehozunk egy ilyen mi kis szériának hívjuk ezt az első sorozatot, aminek a neve a Morning Start. Én leülünk, hogy lássatok is. Az első a pohár, amit Keles Ági tervezett nekünk, kétféle poharat és egy ibriket majd látni fogjátok. És itt a Salgó-Terján üveggyárban készült, nagy örömünkre. Itt hát leginkább az volt az ötletünk, hogy minden háztartásban kell legalább egy pohár. Egyféle pohár, ez kétféle, a kisebbik az egyébként nem csak a pohár funkció, tehát nem csak italokra alkalmas, meleg italokra is egyébként kipróbáltuk, tehát kávézni is remekül lehet belőle, hanem mondjuk például a reggeli mellé a lekvárt beletenni, vagy sósmagyarót filmnézéshez. Az ibrik, ezt szintén ugye a Sári tervezte, és a Lublói Zoli csinálta az első széria darabjait, úgyhogy ez kézi gyártású, illetve hát végül is a pohár is szájjal fújt. Az otthon az egyik,
alapötletű volt abból a szempontból, hogy szeretnénk olyan terméket is újra tervezni, aminek ugye már ismert, tehát hogy ezt ismerjük ezt a terméket, hogy otthonka, de hogy szeretnénk valami kortárs formát adni neki, és lehetőség szerint az otthonka esetében meg végképp olyan anyagot választani, ami azon túl, hogy funkcionálisan mondjuk betölti ezt, hogy ő tök jó otthon fölvenni, azon kívül azért is jó, mert mondjuk jobb anyagból van, mint az eredeti verziója, úgyhogy ezért Szakos Krisztával terveztük újjá az otthonkát, ez most jelenleg 4 színben elérhető, ez a szürke az alap, és a képen nem látható a sárga verzió, vagy a sárga pont, a piros verzió nem látszik. A sámli, ami szintén nagy kedvencünk volt, mégpedig azért, mert valahogy gyerekkorunkból tökre emlékeztünk arra, hogy minden háztartásban volt egy sámli, szinte minden házat, a családban mindenki tudta valamire használni, tehát a kisgyerekünk azon rajzol, vagy föláll rá, és akkor éri el a WC-t, vagy a konyhaszekrény, apa erre áll föl, amikor nem tudom, a karácsonyfa díszt fölteszi, és a többi, tehát hogy igazából egy olyan alapfunkciójában teljes darabot próbáltunk meg újra értelmezni, amit nem kell igazából nagyon megmagyarázni, hogy mi az, hogy sámli legalábbis nekünk. És ebből is 4 szín van. Most a képen a pirosat látjátok, módszeresen sárgán. A konyharuha, vagy konyhai kendő, mert hogy mióta ezt legyártattuk, azóta mindig azt mondjuk, hogy ez túl szép ahhoz, meg túl jó az anyaga, hogy konyharuhán használják, ezért lehet másra is. Úgyhogy az eredeti terv az nem pontosan így nézett ki, de így van ez minden gyártásra kerülő termék esetében, egy pici módosulásra kényszerültünk. Ezt Boros Judit tervezte, aki itt van most. Még egyszer köszönjük, hogy velünk dolgozott. És egyébként Erdélyben készült, Nagygalambfalván lejárt az időnk. A Kányári család, aki szőléssel foglalkozik, ők készítették nekünk, tehát ez egyedileg szőtt, piros és fekete színben elérhető. Gyorsan annyit tennék hozzá, mert azt nem mondtuk el, hogy a termékcsaládokat úgy képzeljük el, amiből már a fejünkben van egyébként több is, hogy tematikusan kapcsolódnak, tehát azért ezek a tárgyak vannak ebben a Morningstar csomagban, mert azt szerettük volna, hogy ez valamilyen napkezdő tematika köré fűződjön fel, és így válogattuk őket össze, azzal a egyébként másik fontos céllal, hogy ezek mind visszahívjanak valamilyen már létező és nagyon jól ismert tárgyak, csak azokat mondjuk valamennyire értelmen szokulóra. Láttunk már korábban is sámlit, meg poharat, meg konyharuhát otthonkát, hogy mi az a több, amitől ezek a tárgyak többé válnak, mint mondjuk bármilyen sorozatgyártásban, IKEA-ban vagy bárhol kapható funkcionális darabok. Jó kérdés. Hát, tehát, hogy én azt válaszolom erre, hogy nekem attól több, hogy egy kontextusban gondolkodunk, és a kontextushoz próbáltunk kapcsolni tárgyakat. Tehát biztos, hogy van hasonló formájú, sőt, van ilyen tárgy máshol is, csak mi azt gondoltuk el, hogy milyen egy olyan kortárs életszituáció, amit is legszebben fogalmaztam meg, amiben ezek a tárgyak nagyon jól működnek. És saját és barátaink tapasztalataiból arra gondoltunk, hogy mégis azokon az ötleteléseken, hogy milyen típusú termékcsaládokkal kezdtünk el foglalkozni, arra jutottunk, hogy a Morningstar az nekünk ezekből a tárgyakból áll. Tehát, hogy én úgy képzelem, hogy például a gangra kimegyek egy kávét a cigivel, akkor kiviszem a sámlit, leülök rá, és a kis bögrével, a ziblikkel, vagy akár. Tehát például ez is lehet, de mit tudom én azt. Tehát, hogy így ezzel is egy olyan dolgot tudtunk felsorolni, amiben ezek a tárgyak tök jól tudtak működni. Tehát én azt a választ adnám, hogy a kontextus hozza ezeket a tárgyakat, és leginkább ezek együtt működnek, persze különös meg lehet őket vásárolni, de legjobb egyben. Köszönöm szépen. Egyébként a következő kérdésem az
félig meddig arra irányul, amire már tulajdonképpen válaszoltál, de ezért megkérdezem, hogy amikor a kollekció megtervezésen, vagy a kollekció ötletén első körben gondolkoztatok, akkor mi volt a kiindulási pont? Tehát, hogy anyagokban, vagy technológiában, vagy akár konkrét tervezőkben, vagy funkcióban, vagy élethelyzetben, vagy miben gondolkoztatok? Szóval miből indult az ötletelés? Azzal kezdtük, vagy azt szerettük volna elsőként, hogy egy világot hozzunk létre, tehát egy olyan világot, ami nyilván esetleg már más brendek esetén ismert, vagy létező dolog, hogy van egy ilyen vízió, van egy közös értékrend vagy stílus, amit egy márka képvisel, és ez minden darabján meglátszik. És azt szerettük volna ezzel az egésszel elkezdeni, hogy legyen Közép-Kelet-Európában egy ilyen brand, amelyik szintén tud képviselni egy ilyen világot, és esetleg el is juthat addig, hogy egy idő után már az emberek megismerik a darabjait, anélkül, hogy mondjuk alá lenne írva, hogy ez konkrétan egy mertermék. Tehát inkább ez volt a kiindulási pont, és azt is szerettük volna, hogy ez lefedje így nagyjából az élet területeit, tehát nem kizárólag ruha, vagy kizárólag lakberendezés és pultól, vagy mondjuk textilek, hanem kombinálni egy csomó tárgyat, amik így együtt adják ki ezt a világot. Válaszoltam a kérdésre. Még esetleg annyit, hogy azért viszonylag hosszú ideje dolgozunk mind a ketten, illetve mind a négyen tulajdonképpen ebben a szakmában, és viszonylag sok helyen megfordultunk már, sok tervezővel találkoztunk, ha csak a régiót nézem, Design Fesztiválon is részt vettünk, ahol mindig figyeltük azt is, hogy miből készülnek az anyagok és hol, és egy idő után meg már arra állt rá az agyunk, hogy azt néztük, hogy leginkább milyen anyagokat használnak a régióból származó alkotók, és azokat hol gyártatják le. Tehát egy idő után már így ráállt az agyunk, és ugye most is van egy kutatásunk, ami kifejezetten ezzel foglalkozik. Az a mélyhiszi, amit a szemereisabban is készítünk, ami kifejezetten azt a fel szeretné térképezni, hogy milyen lehetőségei vannak a régiónak, és azt hogyan lehetne hosszú távon kihasználni, mármint jó értelemben annak, aki ebben a szcénában dolgozik, vagy szeretne belekapcsolódni. Akkor a következő kérdésem az a gyártással kapcsolatos, hogy hogyan tudnak ezek a tárgyak versenyképesek lenni. Tudom, hogy ez egy rossz kérdés, mert hogy nehéz rá válaszolni, mert nem is tudom, hogy van-e rá jó válasz, de hogy tényleg azt látom, hogy ez a legsarkalatosabb probléma, amivel szembesülnek a hazai tervezők, hogy nagyon nehéz. De mindegy, erre meg kiválaszoltak. Egyébként, ha nagyon sokat gyártatnak, akkor nem olyan nehéz. De igen, itt van a rákfelé a dolognak, hogy kis szériát az viszonylag könnyű, mármint abban az értelemben, hogy van saját forrásod, vagy a család segít. Mindenesetre igen, tehát itt ez a decemberre kijött kollekció is azt egy kicsit egy ilyen teszt kollekció, mert nem mindenben valósítottuk meg azt, ami a hosszú távú célunk, hogy ez egy olyan tömegtermék legyen, ami jó minőségű és elérhető áron, jó minőségű, jó áron. A poharak esetében szerintem teljesen az vállalható abban az értelemben, hogy ez egy olyan gyárban készült, ahol nagyon jó minőségben dolgoznak, nagyon profi szakemberek. A konyharuha az egy kézzel szőtt, tehát biztos, hogy vannak limitált, nem tudok teljes mondatokban fogalmazni. Tehát, hogy biztos, hogy vannak határai annak, hogy hogyan válhat ez nagyobb léptékké, de például szerintem a textilipari lehetőségeink azok még talán a legjobbak az országban, a többi műfajhoz képest, illetve a porcelán esetében is, tehát az ibrik esetében is azt láttuk, hogy majd amikor lehetőség szerint lesz befektetőnk, vagy mi magunk jó sok pénzt összegyűjtünk még, akkor mellé tudunk gyártani nagyobb léptékben. Tehát, hogy az nyilván ott az alapelőállításnak is az előletes költsége nagyobb, de
Igen, szóval, hogy ez egy tök erős kérdés, de hogy az volt a cél, hogy elsőként az első szériával mutatkozzunk be, nézzük meg, és egyáltalán mérjük fel, hogy mennyire szerethetőek ezek a tárgyak, meg mennyire szeretik az emberek. Hát most egy hónap után ez nehéz. Idáig azt látjuk, hogy szeretik, de ez egy nehéz kérdés. Tehát egy hónap részben azért is, mert ugye december és karácsony, tehát ilyenkor kicsit jobban kinyílik az emberek pénztárcája. De szerintem az árak egyébként teljesen jók voltak, tehát nem nagyon lőttünk fölé, de ezek egyedi készítési tárgyak, tehát még mindig nem az, mint amit mi szeretnénk. Egyelőre mi azt szeretnénk, tehát a brandet akartuk bemutatni, és azt megmutatni, hogy mit képvisel a MER világa. Jó, lassan lejár az időm, de nekem tényleg van még egy utolsó kérdésem, ami a folytatást feszegetni, és most, hogy ugye megemlítetted a befektetőt, mint a léptékváltásnak a lehetőségét, akkor ez is erre is vonatkozna, másrészt pedig arra, hogy a következő kollekcióval kapcsolatban milyen területek van, vagy mire számíthatunk. Igen, hát ez a következő nagy lépés, amit biztosan kell lépnünk, hogy annak a módját vagy forrását kitaláljuk, hogy hogyan lehet ezt valóban egy nagyobb léptékű márkává tenni, és ugyanez ugye nem elég gyártani is, tehát az értékesítésnek a kitalálását ezt ugyanúgy feladatként kezeljük, hiszen nem akarunk csak és kizárólag Magyarországon maradni, és azt is ki kell találnunk, hogy hogyan árusítunk. Tehát tényleg itt az elmúlt hónapban az volt a fontos, hogy közvetlen kapcsolatba kerülünk a vásárlókkal, és ezen keresztül szerezünk tapasztalatot. Tehát ez a következő igazából célunk, hogy ebből a példákból tanulva, hogy ott is mindenhol már valamit fel tudtak mutatni azok az emberek. Tehát nem volt egy igaz ötlet, hanem már legyártott termékek és eladott dolgok után kaptak mondjuk befektetést, és ezért tartottuk fontosnak, hogy ha önerőből és viszonylag kicsiben is, de hogy elérjük ezt az első lépést. Ja, és a következő kollekció. Hát van a fejünkben egy csomó, van egy táblázatunk tárgyaló ötletekkel, amik mindegyikkel lelkesítő, meg hát nagyon szeretnénk ezzel haladni, csak hát nyilván ez abszolút erőforrás igényes, tehát hogy ezt a helyzetet meg kell oldanunk, és akkor nyilván tudunk tovább haladni ezen de hogy van a fejünkben egyébként már egy csomó minden. 3 termékcsalád, egy csomó tárgyal, meg nyilván azóta, miután indultunk, azóta jelentkeztek nálunk emberek, hogy szívesen együttműködnének, és az is szerepel a célok között, hogy ha mi látunk olyan tárgyat, ami úgy érezzük, hogy beleillik a koncepcióba, akkor azt úgymond meghívjuk a MER-be, vagy hát együttműködést javasolunk, de hát nyilván ennek az a feltétele, hogy lássuk azt, hogy hogyan tudunk tovább menni. Szépen, nagyon sok sikert kívánok a területekhez, tervétekhez, és tényleg, hogyha bárkinek van kérdése a közönség soraiból, akkor szeretettel várjuk, bátran. Kérdezd a mikrofon? Nem muszájtok már, hogy nagyon jó termékcsalád, egy szuper, meg minden. Nekem ilyen nagyon csajos az egész, ami nem véletlen, hiszen Meli Eszter vagy Róka, ugye? És hogy várhatóan ilyen csávósabb dolgok. Konyhakés, meg alapágy, meg nem tudom, ilyen kalapács, meg ilyen dolgok. Férfi tervezők, meg ilyesmi. Ja. Bocsánat, nem tudom, hogy hallottátok-e, az volt a kérdés, vagy egy megállapítás, hogy ez a kollekció kifejezetten lányos feminin darabokat tartalmaz, és hogy lesznek-e maszkulin darabok a jövőben. Igen. Szóval, mint hogy azért kezdtünk el a Krisztával, a Judittal és a Sárival dolgozni, mert velük vagy a Judittal és a Sárival már dolgoztunk együtt, ezért tudtuk, hogy mit vállaljunk. Krisztával nem, viszont szerettük a munkáit. Úgyhogy így választottuk
ki ezt a 3-as, de nem azért, mert csak. Jó, én csak így felhívni. De lehet, mindig is. Na mindig, szóval, de a következő 3 termékcsaládban egyébként szerepelnek olyan elemek, sajnos még nem beszélhetek róla, amit akár fiúsabbnak is mondhatnánk is, de hát ez nyilván majd az az ember, aki tervezni fogja, az saját íze szerint nyilván a mi útmutatásunkkal megtervezi. De hát reméljük, hogy kevesen érzik azt, hogy ez csak csajos. Vagy... Na mi? Nem figyeltem az elején, hogy miért van a címe? Az a kérdés, hogy miért vagyunk mer. Az egyik, ez egy ilyen elég nagyon egyszerű, a neve, a kezdőbetűje a nevünknek, Merilla Eszter Réka, mert így kezdtük el. Nem annyira túl szofisztikált. Illetve, de aztán hozzácsaptuk azt, hogy mert mi megmerjük csinálni. Úgyhogy ez a szofisztikáltabb válasz. Szóval korlátlan szóvic. Ez a forrása, tehát lehet. Ha van valakinek kérdése, ez úgy megy, hogy mi kérdezők, akik nem kérdeztek. Ott van így. Amikor a tömeggyártásra kerülésnél ezek a tárgyak egyszerűsök, őket így megszerűsíteni, meg például a hármányokban egyszerű forma, hogy ezeket kellett változtatni a gyárra, vagy hát a gyárra. Ezeket eredetileg is úgy értünk. Ja, az volt a kérdés, hogy mennyit egyszerűsödtek a tárgyak, mármint formailag, ugye? A tömegtermelés, ami még nincs, de az volt az alapfelkérés a tervezők felé, hogy ez egy tömegtermelésre szánt tárgy legyen, tehát hogy azt kalkulálták bele a tervezési folyamatokba, illetve magába a formába és a mintába is, hogy úgy nézzen ki, hogy tömegtermelésre is alkalmas legyen. És egyébként, mivel ezek nem, a poharat kivéve nem tömegtermelésként megvalósult tárgyak, ezért pont az hibrik esetében szerintem majd akkor lesz igazán tökéletes, amikor majd tömegtermelésben jön le a futószalagról. De egyébként a válasz is, tehát mondjuk a pohárnál lényegében semmi nem változott. Tehát ott gyakorlatilag tényleg egy az egyben meg tudták csinálni azt, amit szerettünk volna. Az Ibriket mondta Eszter, hogy az még nem teljes formájában tudott megmutatkozni. A konyharuhánál ott elég sokat kellett változtatni, mert nagyon szimpatikus volt ez az egész gyártási szál, hogy mi találtuk ezeket a szövőnőket, akikkel lényegében sorozatban, de mégis kézmunkával tudtunk gyártani, és egy nagyon jó együttműködés alakult ki, viszont a minta úgymond robására, ha bármi nagyon szeretjük ezt az egyszerű megoldást, ami született, de hogy az eredetiek azok nem ilyenek voltak, és azt azzal a technológiával nem lehet megcsinálni. A Sárminál pedig az a helyzet, hogy lehet abszolút sorozat gyártani. Itt ilyen megtérítési kérdések vannak legelső sorban, hogy megéri-e ezt, vagy hogy éri megcsinálni, de egyébként az is működik abszolút, és az egy nagyon hosszú iterációs folyamat volt. Nagyon sokat és nagyon sok lakatost ismertünk meg időközben, míg aztán kikötöttük egy nagyon jónál, de szóval ez egy viszonylag bonyolult tárgy. Mit hagytam ki? Hát az otthonunk az végül is szintén tehát ez egy varróüzemben készült, az is tulajdonképpen abszolút megfelel a tömeggyártásnak. Ott sem voltak ilyen iszonyú nagy kompromisszumok. Tehát végül is, amikor kiválasztottuk a tervet, akkor az utolsó az már nagyjából így nézett ki. Ott a kulcskérdés az anyag, tehát hogy a látvány azt megadja azt, amit szerettünk volna, viszont az anyagban nagyon sok. Tehát amint hozzáérsz viselet, ott már azért nagyon sok minden, azon nagyon sok minden múlik, és azon még lehet tökéletesíteni. De ott sem volt igazából nagyon nagy változtatás. Mi kérdés? Nyugodtan.
Jó, akkor nekem csak egy rövid, provokatív kérdésem lenne. Én igazából az ördögügyvédjét fogom eljátszani, szóval nem biztos, hogy így gondolom, de ezt a pozíciót felveszem, de nem biztos, hogy ebben a helyzetben. Az ütötte meg a fülemet, hogy azt mondtátok, hogy hát igazából azt szeretnétek, hogy mindenkinek szóljon, és nekem mindig az a gyanúm, amikor, vagy azt értem, amikor valaki azt akar, hogy mindenkinek szóljon valamikor, valójában senkinek se szól igazán. És hogy vajon erről mit gondoltok, hogy fennáll ez a veszély, hogy például eljut-e bármifajta, vagy felvethető-e emiatt mondjuk a jellegtelenség vágya ezekkel, vagy bármi egyéb projektekkel kapcsolatban, amit terveztek, tehát hogy nem akadály-e? Hát mi ezt továbbra is viszonylag jó célnak tartjuk, de nem, erre a legutóbbi dologra nagyon nehéz válaszolni, tehát amikor az ember ennyire benne van, akkor azt megmondani, hogy ez egyébként összegészében jellegtelennek tűnik-e mondjuk, ami simán lehet, hogy így van, de hogy valószínűleg nem mi vagyunk a legjobb emberek, akik ezt erre tudnak válaszolni, vagy tehát ehhez nagyon erős képesség kell, hogy ennyire messze tudjunk menni a saját projektünktől, hiszen mi nyilván nem tartjuk annak, de simán lehet persze, tehát hogy viszont a tapasztalatunk azt mutatja, hogy ez azért működik, tehát nagyon érdekes volt a fotózás folyamata az említett hölgy Anikóval, mert ő nagyon lelkes volt, iszonyatosan beleszeretett a poharakba, és az otthonkával kapcsolatban pedig voltak a verziói, hogy hát az egy nagyon borzalmas roldarabja, egy budapesti csaj, és neki ez így nem jött be, de aztán felvette, és végén kiderült, hogy fú, hát ez neki valójában nagyon tetszik, és ő ezt igazából nagyon szívesen hordaná. És egyébként a mi szüleink, illetve édesanyák is azonnal valahogy lecsaptak rá, nyilván ebben van elfogultság is, de közben látom, hogy hordják, tehát hogyha olyan rossz lenne, akkor csak a mi kedvünkért valószínűleg nem vennék fel. Úgyhogy hát én mondjuk ismerem annyira őket, hogy ezt tudjam, de hogy az eladásainkból is az derül ki, hogy teljesen változó korosztályú hölgyek vagy lányok vették, tehát hogy de akkor nem kellett kompromisszumot tenni. Tehát azért, mert valamit akartatok, tehát hogy azt akartátok, hogy minél szélesebb legyen, nem kellett valamiről lemondani, hogy ilyesmi nem. Hát egyelőre nem, de jó, ha nincs kérdés, akkor köszönjük, hogy eljöttetek. mi is nagyon köszönjük. És